És meg! Ez nem ő, az nem. Fönn a kezed! Oldalra gyere, Luka! Gyere oldalra! Fönn a kezed! Oldalra nem hátra! Ez az! Hármas neki! Ez az! Fönn a kéz! Fönn a kéz! Májgény! Combot a végére, a combot ugyan! Ez az! Fönn a kezed! Tedd fel a kezed! Oldalra el! Fogad egy megébe! Bravo, Rakmo! Jól kell meg! Ez az! Fönn a kéz, tedd fel a kezed! Ez az! Vigyek, gyere onnan! Májgény! Nagyon jó. Itt már volt egy meccse. Súlyból is egy fantasy. Ez annyi biztos nem. Korban is szerintem. Hát azt nem tudom, lehet, hogy egy évvel. Másodperc! Oldalra most a következő! Lábra is! Lábra is! Oldalra! Én fordulsz ki! Tessék oldalra elmozogni! Ez az oldalra el! Menj el oldalra! Fönn a kezed! Tedd fel a kezed és támadj vissza! Lábbal, láb. Ez az! Gyönyörű! Eri, támadj vissza! Ez az! Nézze, fönn a kezed! Lábbal! Tedd fel a kezed! Bravo! Nagyon jó vagy! Levi, nagyon ügyes vagy. Nagyon jó vagy! Levi, nagyon ügyes vagy. Csak ne forduljál ki. Levi, nyugalom. Mindenes feltartózásokat itt a távol. Igen. És azt tökéletesen megcsinálja. Azt kell elérni. Munkája még nem szép. Fönn a kezed! Ez az! Tedd fel a kezed! Ez Ez az! az! Nagyon is követő! Hagyjál! Lábad! Ez az! Gyerünk! Az Ez az! az! Gyerünk! Üssél is! Ez az! És a lábad! Lábad! Ez az! Gyönyörű! Sokkal okosabb vagy, gyerünk! A lábad, ez az! Oldalra! Oldalra el! Gyerünk! A lábaddal el, De most ez mi Told fel a volt? lábad, gyerünk! Ez az! Ez az! Hagyjál!
lábaddal. Fönn a kezed. Ez az! Gyerünk, gyerünk, csak a lábad, ez az. Fönn a kezed, nem ment összeset be. Gyerünk most, húzd meg még, nem baj, gyerünk tovább. Levi. Bravo!